Szép volt a paradicsomkert a világ kezdetjén, amikor Ádám s Éva belé helyeztek őt. Az Úristen úgy igazította, hogy mindenik meglegyen. Már volt abban a kertben mindenféle. Ebbe csak egy fáról nem kellett volna egyenek. Azt mondja az Úr Ádámnak: hallod-e, édesfiú? Ezt a szép kertet mind nektek adom. Ezt mind a te hétek lesz, csak becsüljétek meg magatokot. Ebbe csak erről az egy fáról ne egyetek. De tudjuk jól, hogy Évacska a kígyóval megcsalatkozott, Vócs Ádámot és belevitte a bűnbe. Így aztán a paradicsomkertből ki kellett takarodjanak. Nekiálltak, dolgozgattak, művelték a földet, így lassacskán éltek. 100 esztendő múlva megsokasodott a nép. Esténként összegyűltek, imádkoztak, énekeltek, beszélgettek. Vétkes dolgokat soha nem cselekedtek. A sátán, az ördög, aki minden szépnek, szentnek nagy ellensége, hát ezt a kegyes szép életet nem szenvedhette. Azt mondja, ez így nem lesz jó, hogy világ a világ, így a pokolra nem kerül senki. Na majd én teszek róla, hogy ezek az ájtatosok az én halomba beriakadjanak.
Sámi? Örvendett az ördög, hogy ilyen jó munkát végzett. Úgy örvendett, olyan foghatta nekik még a pipáját is, hogy minél többet pipáljanak. Adott még dohányt és még dohánymagot is, hogy ám ne felejtsék a pipáját. Ám még nem volt elég. Megtanította őket még a pálinka főzésre is. Hát azt mondja, ha iszik az ember egy cseppet, hát jobban szól a torka. Most imánt tudjuk otthon, menjen a fűs, folyik a pálinkas, járják a táncot, ott az Istenről elfeledkeznek, és az ördög tart. Ette volna meg a fenes a súly ott, ahol van.